ugye nem is véletlenül ülünk akkor éppen itt a Tibi Dabóban, mert hogy ez is egy olyan hely, ami abszolút megbízható, garantáltan mindenféle keresztényezésmentes, akár gluténmentes termékeket is tudunk beszerezni. Sőt, úgy tudom, hogy itt van talán a legnagyobb választék Budapesten, mindenféle 50-100, hányféle lehetőség közül választhatunk itt? Igen, kb. 50 féle kenyér, kifli, zsemle, pékáru, péksütemény. Akár édesség is, az jól hangzik. Található a kínálatban, így van, bőven akad közöttük édesség is, de ugyanúgy a sós termékeknek a kínálata is bő, és minden termék garantáltan gluténmentes, de többféle mentességnek is megfelelnek a termékek. Vannak olyan termékek, amik glutén és például laktózmentesek, vannak olyanok, amik glutén és tejmentesek, olyanok is akadnak, amik tojásmentesek is, tehát így már mondjuk megfelelnek a vegán szempontoknak is, vegán étrendet követőknek is alternatívát nyújtanak. Úgyhogy én is azt gondolom, hogy itt Budapesten belül az egyik legszélesebb és legbővebb kínálattal rendelkező mentes pékség.